dicsérje és üdvözítse, így szól: paradicsom illeti az idegeneket, akik ragaszkodnak az íráshoz, amikor mások elhagyják azt, és a szunna szerint cselekszenek, amikor feledésbe merül az. Az utolsó fejezet pedig a bidától való intésről szól. Irbad ibn Szária mondta, Allah küldetje, Allah dicsérje és üdvözölje, buzdító beszédet tartott, amitől a szívek megrevegtek és a szemek könyvbe lábadtak. Azt mondtuk, Allah küldetje, mintha egy búcsúzkodó óvaintése volna ez. Rendelkezz hát. Azt felelte, elrendelem nektek a magasztos és fenséges Allah törvényeinek betartását és az Isten félelmet. A feltétlen engedelmességet, még akkor is, ha egy rabszolga is lenne a vezetőtök, és az, aki megéli, igen sok megosztást fog tapasztalni. Ragaszkodjatok hát a szunnámhoz, és a vezérrelt, jó úton járó kalifák szunnájához én utánam, amelyre harapjatok rá jó erősen, és óvakodjatok az új vallási dolgoktól, hisz minden újítás tévegés. Mondta ezt Tirmizi az ő hagyománygyűjteményében, és hiteles jó hagyománynak minősítette. Hudayfa mondta, minden olyan istenszolgálattal, amelyel a proféta Allah dicsérje és üdvözítse kortársai nem imádták Allahot, ti se szolgáljátok őt. Ugyanis az elődök nem hagytak az utódok számára lehetőséget, féljétek hát Allahot, ti a Korán kívülről tudók, és azok útját kövessétek, akik előttetek éltek. Abu Daud jegyezte le. Ad-Darimi mondta, Al-Hakem ibn al-Mubarak mondta, hogy Omar ibn Yahya közölte mondva, hallottam az édesapámat az ő édesapjáról beszélni, aki azt mondta, Abdullah ibn Mas'ud ajtai előtt szoktunk leülni a délima előtt. Amikor ő kilépett, mi vele együtt mentünk a mecsetbe. Egyszer oda jött hozzánk Abu Musa al-Ash'ari, és megkérdezte, ki jött már Abu Abdurrahman? Azt válaszoltuk, még nem. Ekkor leült közénk, amíg ki nem jött. Amikor kijött, mindnyájan felálltunk, és Abu Musa azt mondta neki, ó, Abu Abdurrahman. Én nemrég láttam valamit a mecsetben, amiről úgy vélem, hogy az, hála Allahnak, jó dolog. Azt kérdezte, és mi az? Azt felelte, ha még életben leszel, látni fogod. Majd azt mondta, láttam a mecsetben embereket külön csoportokban összeülve, az imára válva. Mindegyik csoportban van egy ember, aki kezében kavicsokat tart, és azt mondja, mondjátok 100-szor Allahu Akbar. És ők mondják ezt. Majd azt mondja, mondjátok 100-szor La ilaha illallah. És ők mondják ezt. Majd azt mondja, mondjátok 100-szor Subhanallah. És ők mondják ezt. Azt kérdezte, és mit mondtál nekik? Azt feleltem, nem mondtam nekik semmit, várva a véleményedre, illetve utasításodra. És azt kérdezte tőlem, nem mondtad nekik, hogy vegyétek inkább számba a bűneiteket, és nem adtad nekik biztosítékba, hogy a jó tetteikből nem fog semmi elveszni. Majd elindult, és mi vele mentünk. Amíg el nem értünk egy ilyen csoporthoz, majd megállt fölöttük, és azt kérdezte, mi az, amit látom, hogy csináltok? Azt válaszolták, ó Abdullah, kavicsok, amikkel számoljuk az Allahu Akbar, a La ilaha illallah, a Subhanallah. Azt mondta, számoljátok inkább a rossz tetteiteket, és én garantálom, hogy semmi nem fog elveszni a jó tetteitekből. Jaj nektek, Muhammed népe, mi gyorsan is fogtok elkárhozni. Itt vannak köztetek a proféta, Allah is és üdvözölje, kortársai bőséggel. Itt van a ruhája, ami még nem foszlott el, és itt vannak az edényei, amik még nem törtek el. Esküszöm arra, akinek Muhammed lelke a kezében van, ti most vagy olyan vallást követtek, amely jobb, mint Muhammed vallása, vagy pedig megnyitjátok a tévegés kapuit. Azt mondták, esküszünk Allahra, ó Abu Abdurrahman, mi csak jót akartunk.
azt mondta, és mennyi jó akaró tette, nem helyes. Allah küldöttje, Allah dicsérje és üdvözítse, mondta nekünk, hogy lesznek emberek, akik recitálják a Koránt, de az nem hagyja el a torkukat. Allahra, tehát a legtöbben közületek lesznek. Majd ott hagyta őket. Amr ibn Saleme később azt mondta, láttam a legtöbben a csoportosulásokból, minket gyilkolnak a Nahrawan napján a Khawarij szektát támogatva. És az az része a hagyománynak, vagy ennek az idézetnek, hogy akik recitálják a Koránt, de nem hagyja el a torkukat, az azt jelenti, hogy vagyis nem a Korán előírásai szerint cselekszenek, és nem értik majd azt meg, amit olvasnak. Tehát akik azt mondják, hogy mi van abban, összeülünk, mondjuk, közösen említjük Allahot, közösen fohászkodunk, közösen teszünk dikreket, mi van abban? És akkor itt van ez az idézet, aki a profita kortársairól, vagy ami a profita kortársairól szól, ez az utána lévő emberekről, akik ezt megtették. Holott a profita Allah dicsérje és üdvözlése kortársai ott voltak közöttük, tehát ők már nem voltak azok, tábbiak voltak, de ott voltak a kortársak, tanultak tőlük, látták, mit csinálnak, és kitaláltak új dolgot, és a kortárs azt mondta nekik, hogy jaj nektek, vagy egy új vallást követtek, vagy pedig kiléptek a vallásból, mint ahogy a nyíl elhagyja a vesszőt. És később ezek az emberek gyilkolták is a profita kortársait és a szunnitákat, a Khawarij, ugye a Kharijita szektát támogatva. Ennyi volt az idézet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.